jártunk mi úszni egész nyáron, meg az apukám az ilyen matrózúszásba úszott, de nagyon jól úszott, és jártam vele a szigetre úszni. És akkor, amikor a német beneveztek az iskolai a kisok versenyre, és akkor az volt a rend, hogy a női versenyekre férfiak nem jöhettek be. És akkor Sárosi Imre, az edzőm, akivel aztán tovább is végig dolgoztam, az úszómesterek bejöhettek, pénzért kikölcsönözte az úszómesteri ruhát, és jött nézni, onnan szedték ki a Fradinak a gyerekeket. És az 50 méteres úszodában, azt hiszem 33 méternél volt kitéve egy ilyen kötél, az volt a cél, mert ugye még akkor voltam 12 éves. Nem volt még 50 méter, csak 30, nem is tudom, hol volt az a kötél. Lényeg az, hogy elindultunk, és nekem ilyen, hát komolyan mondom neked, ilyen karvastagságú copfjaim voltak, amire rá tudtam ülni, hihetetlen sok hajam. És akkor föltettem a fejem tetejére azt az egész csurnót, ráhúztam a fürdősapkát. Ugye rajta fejessel kellett indulni, elindultunk, alig értem be a vízbe, le a sapka, a haj kibomlott, elöntötte a... Nem is láttam, majdnem belefulladtam a saját hajamba. Tehát, mint az eszeveszett, úsztam előre, tudtam, hogy valahol majd csak jön a kötél. És a Sárosi állt a parton, és látta, hogy ez egy őrült. Ez nem csak úszni tud, ez bolond, mert ez megszállott, és várta a medence szélénél, és a kezibe tartotta a sapkámat, és azt mondta, életemben az első felnőtt, aki magázott, azt mondta, hogy magáé ez a sapka, kislány? És mondtam, hogy igen, hát teljesen le voltam nyűgözve. És azt mondta, hogy melyik iskolába jár? Mondom, a németbe. Jó, azt mondja, majd akkor beszélek a Vámos Adéllal, fogalmam nem volt, hogy ki a Vámos Adél, feljebb járt egyel a német iskolába, a mai napig nagyon jó barátnőm, ugyan Ausztráliában él, de ma is nagyon szeretjük egymást. És azt mondta, hogy jó, és azt mondta, hogy kezit csókolom. És azt sose fogom elfelejteni, sose voltam szép, és mentem be az öltözőbe, és ilyen lenyűgözve benéztem a tükörbe, és azt hittem, hogy valami csodálatos hattyú fog visszanézni rám, hogy nekem azt mondja egy felnőtt férfi, hogy kezit csókolom és magáz, hát akkor valami csoda történt. És visszanézett rám egy vizes béka, úgyhogy akkor gyorsan rájöttem, hogy ez nem így működik. Sárosi följött, elkezdte mondani, hogy szeretné megkérni a szüleimet, hogy engedjenek a Fradiba úszni, és akkor az apukám ugye, mint egy üzletember, azt kérdezte, hogy mibe kerül ez, Sárosi úr? Azt mondta, hogy hát ez nem kerül pénzbe, ha nagyon jól úszik, akkor kap egy köpenyt, meg mit tudom én mit, hát aztán használt köpenyt kaptam, és már magyar bajnok voltam, akkoriban ez nem így ment, mint most. És akkor mondta az apukám, hogy jó, hát nem ezért kérdeztem, és akkor az anyu, ilyen, aki nem igazán szerette volna, hogy én még menjek úszni is, mert már mindent csináltam, és féltett. És akkor azt mondta, hogy és milyen kilátásai vannak. És akkor azt mondta a Sárosi, hogy hát olimpiai bajnok is lehet belőle. És akkor tudtam, hogy az apu azt fogja gondolni, hogy na hát ez egy svindler, ez valamit akar. És beültem az apu ölébe, és mondtam, hogy apu, én úgy szeretnék úszni. És akkor azt mondta az apu, hogy jó, ha nem ront a bizonyítványba. És így kezdtem el úszni. Na, alig, hogy lementem, 3 hét múlva skarlátos lettem, akkor egy ideig nem tudtam menni, és utána tavasszal
volt az az újonc verseny, hogy aki még soha nem versenyzett, úgy hívták, de edzésre járt. Most én 2 hétig jártam edzésre, és körülbelül 15 méterrel vertem meg azokat. Tehát én eleve szerintem vagy hal voltam, vagy hal leszek. Szóval én a mai napig jobban szeretek a vízbe lenni, mint a földön csetleni, botlani. Még most is csetlek, botlok a földön, és tökéletesen érzem magam a vízbe. Most én vagyok, az Andrea is ilyen volt, meg még egy néhányan, de akkoriban én azzal szórakoztattam a nemzetközi mezőnyt, már mint nemzetközi versenyző, olimpia, meg ilyen helyen, hogy én nem csak, hogyha ráfekszem a vízre, akkor a háromnegyed része a testemnek a víz fölött van, hanem ha leteszem a 2 kezem, és függőlegesen, tehát így állok a vízbe, és veszek egy nagy levegőt, akkor csak a szájam még süllyedek el. Ez volt egy ilyen cirkuszi mutatvány. Tehát én a fizika, a fajsúlyom, meg a fizikai adottságaim olyanok, hogy nekem csak az előrehaladás irányába kellett erőt kifejteni. Akinek rossz a vízfekvése, az olyan különbség, mintha egy versenymotorcsónak megy, vagy egy ladik. Ezek a felépítési. Na most még a tetejében egy megszállott is valaki, meg őrült, meg mániákus, akkor jön az eredmény.